Hát már ma megint szerelés lesz. Visszatértem a TED helyszínére, ahol a Dodge-nak kicseréltük a kuplungját, meg leszettük az egészet. Úgyhogy már a Hanson fogok egy kicsit dolgozni. Sajnos a kislányom, a szomszéd srác, a hetyeg, aki az egész családja covidos, úgyhogy nem tudtam hazamenni a szabadnapomra, úgyhogy itt maradtam Miami-ba. És mostan a kormány összekötő couplingot fogunk cserélni benne. Itt a barátomnak a Mercihez, aki a Merci szerelő, neki hoztam egy kis Kentucky bourbont ajándékba, hogy itten használhassam a helyet, és mindjárt betesszük itt a mélyhűtőbe neki. És olajcsere lesz, és ezt fogom kicserélni a Mercibe sajnos. Az eredetiben van két ilyen pin, amit ki lehet, ilyen kis klippek, amit ki lehet szedni, és ki lehet cserélni a gumit benne, de az egy öreg technológia. Ez is egy Merci alkatrész, ez egy utángyártás már, vagy egy megjavított alkatrész már. Úgyhogy és aztán ezeket az olajokat fogom belerakni. Úgyhogy hogy ezt mindjárt ki is veszem. Úgyhogy a kormány be van állítva egyenesre. Most már az emelők is be van, emelőszár is be van állítva. Úgyhogy majd ott alul vannak azok a csavarok. Ugye itt van az öreg, amit ki kell venni majd. Itt van, ezeket a csavarokat kell majd kitenni, ezt a 2-6 mm-es imbusszal. Levenni a kormányművet, levenni az első kereket, hogy hozzáférjek, és aztán úgy kicserélni ezt. Ugye először be kell állítani, hogy szépen jól álljon. Az egyik oldalon nincs gond, mert az egyik oldalon nem lehet elrontani. De a másik oldalon nagyon el lehet rontani, úgyhogy a kormány ferdén fog állni, hogy ezt nagyon szépen be kell állítani, hogy ez pont úgy álljon, ahogyan az most rajta van. Úgyhogy ez a feladat máma. Túlpisság van, mert ezzel a szerszámmal alig tudom elérni, és olyan nagyot kattansz, nagyon meg van húzva ez a csavar, a másikat el sem tudtam érni, úgyhogy majd a másikat akkor fogom tudni elérni, hogyha lehúztam a kormányművet. Úgyhogy most ezt a csavart kiveszem, lehúzom a kormányművet róla, és akkor megküzdök a másik csavarra. Na, itt belefutottam az első problémába. Ezt a két gömbcsuklót akartam levenni, de sajnos nincsen ez a pipec kis gömbcsukló kinyomó, mint ami otthon van. Úgyhogy ennek a Mercedes szervizes úrnak csak ilyenje volt. Nagyon érdekes, igazi Mercedes szerszám. Úgyhogy mostan inkább azzal ezt kéne levennem, nem azt, és ezt már is nyalta egy kicsit ott, úgyhogy majd ezt meg kell adjuk szállna. De olyan érdekes, hogy ezzel kézzel be kell tenni, hogy oda, hova megy, és aztán kulcsa lesz húzni, és az ottan széttágul, és akkor az lehúzza ezt a Pitman Arm-t, ezt fogom levenni. Azért kell levenni, hogy a kormánymű nem mozduljon el, amikor itt leveszem meg, különben elmozdul a beállítás. Úgyhogy most ezzel szopok éppen. Hát feladtam a küzdelmet, sajnos ez a Mercedes lehúzó nem fért oda hozzá, csak össze-vissza vert mindent, úgyhogy abba hagytam. Úgyhogy kivettem ezt a három csavart, látszik, hogy ott már megvolt a alvázvédő, egy kicsit lejött róla, úgyhogy ez biztos, hogy egyszer már volt cserélve. Úgyhogy ezt szépen itt leszettem, és akkor mostan hozzá lehet férni a másikhoz. Na most itt az aljában, a kormányban látszik, hogy van egy csavar, ez nem a leengedő csavar, hanem az kitekeri az ember, van egy Mercedes által gyártott javító csavar, amit bele kell tekerni, és az középen tartja a kormányművet. Úgyhogy valakinek van ilyen SL-merci, amit ilyet csinál, azzal kell kezdeni, hogy ezt ki kell tekerni, és a gyári ilyen bütykös, ilyen pöckös csavart visszatekerni, és akkor az szépen megfogja egyenesen. Most én itten improvizálok ezzel, hogyha megpróbálom, hogy ne forduljon el, aztán most lefeszem a másik csavart, kiveszem a másik csavart belőle, amit az előzőleg nem tudtam hozzáférni, de most már hozzáférek, úgyhogy ez következik. Na szóval az volt a baj, hogy a belső csavar, ami ott van, az nem fértem hozzá. Ugye ott a couplingen, ott a külső, ez lejött, a belső, ez nem, az egy hosszú, szárú, a 6-os imbusz kell. És úgy fértem hozzá, hogy levettem ezt a tartót, ami a két csövet tartja. Itt laktak, ugye ezt a két csövet, amit bejön a benzincső. És aztán levágtam az egyik imbusz kulcsomat. Ilyenek itt volt a vége így. Pontosabban a másik oldalon, azt ott levágtam, és akkor ebbe bele tudtam fogni, és itt csináltam egy hosszú szárú imbusz kulcsot.
ugye ehelyett. Úgyhogy akárki egy ilyet csinál, egy ilyet akar, ilyen kapolingot akar kicserélni, akkor azzal kezdi, hogy egy ilyen hatos, hosszú imbuszt szerezzem, másképpen nem fog működni. Úgyhogy most végre ez lejött. A csavart ki kell venni, nem csak meglazítani, a csavart ki kell venni. És akkor utána elvileg lejön, majd le kell pajszerolnom egy kicsit, és akkor mehet fel az újabbik. Szóval nem mondom, hogy nem volt trükkös egy dolog, szóval ki kellett vennem mind a két csavart belőle, ott kezdődött. Fölcsúsztattam oda, ami teljesen egyértelmű, nem is lehet baja. Tehát úgy van, hogy a csavarnak így fölfelé kell állnia az autón, hogy a csavart meg lehessen fogni a szerszámmal, és akkor van be van kattanva a kormányzár, és akkor lehet ezeket a csavarokat kitekerni. Szóval így áll benne, itt nem is lehet eltéveszteni, csak 180 fokkal lehet elrakni. És akkor utána, míg az fönn volt, ezen így fölcsúszott, akkor fölraktam a kormányművet erre az oldalra, és aztán kicsúsztattam, hogy ez ott pont úgy álljon, ahogy kell, és aztán kicsúsztattam az egészet a kormányművel, és földolgoztam a kormányművet teljesen, és akkor utána a kettőt együtt fölraktam arra a kiálló kormányoszlopra. És akkor utána fölcsavaroztam a... Na, itt egy alátét, de esett, arra vigyázni kell, mert ez alatt van alátét. Utána fölcsavaroztam ezeket a csavarokat, miközben tartottam a kormányművet. Nagyon figyelni kell ezekre a csavarokra, meg az összes csavarra ebbe az autóba, hogy leszedni le lehet. Van ilyen hatalmas ilyen impact wrench, amivel le lehet szedni a csavarokat, és ez olyan iszonyatosan erős, hogy el tudja törni a csavart, mikor az ember fölrakja. Nagyon kell vigyázni, hogy leszedni lehet ilyennel fölrakni nagyon óvatosan, és aztán ezzel fejeztem be, hogy nehogy véletlenül eltörjön a csavar. Mert sajnos ilyen már történt azelőtt. Úgyhogy most, hogy megvannak húzva ezek a csavarok, itt visszarakom majd ezt az anyát, meg ezt a két anyát, meg ezt, amit itt le kellett szednem, hogy hozzáférjek, úgyhogy ez is egy új darab. Az egész futóművet én itt felújítottam, és közben megtaláltam, hogy az egyik anya meg volt lazulva, hogy miért, azt nem tudom, de lötyögött, és sajnos az a gumidiszk, azt én raktam föl, de el van már fáradva, úgyhogy azt majd cserélnem kell. Úgyhogy ezt most láttam meg, közben leengedtem az olajat benne, meg most jön mindjárt az olajszűrő, ugye ott az olajszűrő ház, azt is le kell venni. Úgyhogy először befejezem ezeket az anyákat, fölül beterkerem a két csavart, és akkor ez a kormány, nem is tudom magyarul, ezt nem tudom, hogy mondják, ez a csere, akkor kész van. És sajnos a kormányművet, amikor levettem, akkor néztem a kezemmel egy kicsit lötyögött, és majd mindjárt utána állítok egy kicsit. Ez azt is jelenti, hogy elkopott. Vigyázni kell az utánállításra, mert az ember túl sokat állítgatja, akkor baj lesz belül a golyó cirkulációba, de egy kicsit leállítok, azt megnézem, mi történik, aztán lehet, hogy csak veszek egy felújított kormányművet, vagy egy újat talán. Találtam Dél-Amerikába, Argentinába új kormányművet, de hát ilyen 1800 dollárokat kérnek érte, úgyhogy egyelőre nem nagyon vettem meg, de hát lehet, hogy ez marad. Úgyhogy, hát akkor vissza a melóba. Na kérem, mivel ez itt egy szakműhely, ezért szeretném elmondani, hogy minden 5000 mérföldbe cserélek olajat. Ezt az olajat használom, amit az itteni EMS Oil csinál, amiben van mindenféle adalék. Ezt nem ajánlják katalizátoros motorba, mert mindenféle extra cucc van benne, amit ugye, amikor eléget a motor, akkor ha belemegy, akkor a katalizátor tönkre veszi, de nekem nincsen katalizátorom, mert szerencsére ide 81-ben Németországban még nem kellett, és aztán itt meg mindegy, szóval nincsen benne. És akkor ugye javításon szakműhelyben nem érheti meglepetés. A MAN filtert vettem, ide van írva, hogy öl filter, úgyhogy aztán ezt rakjuk bele. Azt látszik, hogy itt a ház ugye elég jó tiszta, úgyhogy most kicserélem benne ezt a gumit, ami jött vele, a többi az jó, úgyhogy ezt az felső szoktam kicserélni, és aztán mivel ez a lengéscsillapító mindig úgy van, mostan felhasználtam, hogy ez le van szedve, úgyhogy könnyebb volt levenni a szűrőt, ott megtisztítom a felületét, teszek rá egy kis olajat, majd amikor a új gumi rajta van, kis olajat ráteszek, hogy szépen tapadjon, és aztán mehet vissza. Még egy érdekességet találtam. Mi ott lent ugye először a hátsó csavart kell beletenni, és akkor utána nem lehet áttenni. Tehát ha át lehet tenni, akkor jó helyen áll, de nekem nem állt jó helyen, mert túlságosan előrefelé volt. Szóval be kellett szúrnom egy csavarhúzót, és el kellett feszítenem az egészet hátrafelé, míg az ötben be nem kattant, és aztán vissza, és akkor pont be van állítva, hogy föl lefelé, merrefelé, hogy áll jól.
Úgyhogy ez a csavar másodikra van, a hátsó van elsőre betéve, és azt kell beállítani, hogy az átmenjen rajta. Ha nem megy át, rossz helyen áll. Úgyhogy ha az elsőt lehúztam volna, az összeszorította volna, a hátsó nem megy be, és akkor ott fogtam volna a fejemet, hogy először pedig csúszkál rajta ugye a kormányoszlop és a kormánymű kiálló része között, úgyhogy ezt úgy kell beállítani, hogy az hátsó csavar éppen pont belemenjen, és aztán előre felé kell húzni, és akkor lehet lehúzni az egészet. Mivel nem tudtam levenni alul azokat a Pitman Armot, meg azt a két gömbcsuklót, ezért elmozdult a kormányszerkezet, amikor levettem a kaszniról. Úgyhogy most sajnos így áll a kormány. De szerencsére úgy van csinálva a kocsi, hogy ha kiveszem azt a két imbusz kulcsos csavart, akkor hátra lehet tolni ezt a alkatrészt, amit kicseréltem, és akkor be lehet állítani egyenesre, úgyhogy most ez fog következni. Most elmentem vezetni egyet vele, hogy megnézzem, hol áll a kormány, és hogy itt áll egyenesbe, úgyhogy majd mindjárt lehúzom ezt a csuklót, és aztán hátrébb húzom, és akkor beállítom, hogy egyenesen álljon a kormány. Na, zárásként annyit szeretnék mondani, hogy ez ugye egy 107-es merci. A 107-es mercibe volt többféle motor, a legtöbb 107-es mercibe V8-as motor volt. Az utolsók már 560-ig mentek el, 350 volt a legkisebb, de ez úgy külön így rendelték, hogy legyen benne 6 hengeres motor, és manuális kézi 4-sebességes váltó. Később volt 5-sebességes váltó is rendelhető ezzel. De a lényeg az, hogyha egy 123-as mercid van, vagy egy 107-es mercid van, akkor mind a kettőbe lehet állítani a kormányműnek a holtjátékán. Vigyázni kell, hogy mennyit, de lehet rajta állítani. 19-es kulcssal kell ráhúzni. Na várjunk, mielőtt tovább elmegyünk. Tehát a 107-es mercinek ide rakták a beszívócsonkot, és ez alatt lakik ugye a kormánymű, de ezt csak alulról lehet elérni. Úgyhogy egy ilyen kis vigyulát csináltam. Szétvágtam a kulcsomat egyébként és az imbusz kulcsot, szóval egy ilyet csináltam. És ezt el tudtam tekerni egy 6-os kulcssal rajta, de csak ennyi hely van, amennyit itt látsz. És akkor köré tettem a 19-es kulcsot, mármint így a másik irányból, hogy ezt az anyát meglazítsam. És akkor ugye úgy van, hogy az anyát meglazítod a többi autón, akkor ezt fogni kell, és akkor utána ezt kifelé kell tekerni, hogy szorosabb legyen, nem befelé. A mercinél, a 107-es mercinél, a 123-as mercinél csak ezeknél van így, hogy ezt a középen ezt az imbusz kulcsot, ezt kifelé kell tekerni. Ugye az óramutató járásával ellentétes irányba, és ha egynél többet kell tekerni ahhoz, hogy ne legyen holtjáték, akkor kormányművet kell benne cserélni valószínű. A V8-as motorokon ezt úgy lehet elérni, hogy le kell venni ugye a légszűrőt, az ilyen nagy plecsni, utána itt oldalt a hátulról, azt hiszem a hátulról a második gyertyánál, nem tudom mi a száma, ott le kell venni az egész a hőtakarót a kipufogóról, kivenni a gyertyapipát, és akkor ott pont átlátni a kipufogó csövön keresztül azon a V8-as motoron, és ott pont el lehet ezt érni ilyen hosszú kulcssal, úgyhogy azon egyszerű. Ezen egy rohadt szar dolog volt, mert felemeltem az emelővel, és akkor nem is látszott, így visszafelé alá beletettem a kezemet, és akkor így működött. Úgyhogy most már szépen minden áll benne, visszaraktam mindent, amit szétszedtem, kicseréltem az olajat, olajszűrőt, úgyhogy most nincsen annyi holtjátéka, mint volt, részint mert ezt a alkatrészt kicseréltem benne, de nem látszik túl rossznak, de egy kicsit mozgott már, és meghúztam egy kicsit ezt a, pontosabban fölfelé, ugye kifelé tekerve, fölhúztam egy kicsit a kormányműbe a középső részt, és akkor emiatt sokkal kevesebb lett a holtjáték, alig valami most már. Úgyhogy minden újja az alul, az összes szilentblokk, gömbcsukló, gömbfej, minden szar új benne. Úgyhogy most megpróbálom elvinni még egy futóműbeállításra. Úgyhogy most megint elkezdett esni az eső. Azt mondták a hétvégén itt Miami-ban 3 fok lesz, úgyhogy az összes iguana le fog esni a fáról, úgyhogy gondoltuk, hogy megfogunk egyet, aztán megsütjük. Mert ott megfajnak szegények, nem, mint a mexikóiak, meg a déli barna emberek nem tudnak mozogni az ilyen hidegbe. És akkor azt megfogjuk az iguanát, majd azt megfőzzük. Na, üdvözlet mindenkinek a jövő héten péntekig.